Egy különleges alkotói technika a frezettó szerelmese dr. Bujáki Éva. Az ő képeiből nyílt kiállítás a héten a Voke Bacsányi János Művelődési és Oktatási Központban. A kiállítás megnyitó is rendhagyóra sikerült, hiszen egy interjú keretében ismerkedhettek meg a jelenlévők a művésszel. Olyan magas színvonalra hozta a frezettó technikát, hogy ma már a párizsi galéria, Nemes Galéria is érdeklődik a képei iránt. Úgy gondolom, hogy megérdemli azt, hogy megnyissuk és sokan lássák a kiállítását. Szeretnék egy-két kérdést feltenni. Évi, mikor kezdted el ezt a munkát? Mert munkának lehet ezt nevezni? Hát dolgozni kell vele, igen, lehet munkának is nevezni. Igazából nekem ez hobbi van, nekem polgári foglalkozásom, ügyvéd vagyok, és szabadidőben csinálom ezeket a frezettókat, és 2013-ban tanultam a Győri Bőti Művészeti Társaságban. És hát volt-e valami előképzelhetséged, hogy ilyen méves munkákat tudtál? Igazából nem, tehát előtte meg kell mondanom, hogy előtte én nem festettem, nem rajzoltam semmit, hajnitól tanultam, amiket itt látnak. Igen, és azt azért el kell mondanom, hogy nem csak tőlem tanult, mert szerintem saját magát tanította. Itt a lényeg, a mi iskolánkban fontos dolog, hogy a művészek, művészpalánták saját magukat tanítják. Nagyon kevés instrukciót adunk ahhoz, hogy hogyan induljanak el. Tehát mindenki saját magát teljesítheti ki, és az ő elképzelését valósíthatja meg. Én úgy gondolom, hogy Évi nagyon sokat tanult önmagától. A sok gyakorlás és a különböző anyagoknak a bevonása a frezettó technikába fejlesztette más tudását is. Én úgy gondolom, hogy, és ha jól emlékszem, ugye van neked valami másféle tevékenységet is, ami a művészet világában most egy kicsikét mélyebben belevitt tégedet. Én most gondolok arra, amit sokszor a Fészen látok. Mit látok a Fészen? Megosztva? Grafikákat? Igen, arra is gondoltam. Meg akrilfestményeket, tehát. Igen, ezt azért mondom, mert az Évi, mikor jött hozzám, hogyan is jöttél be hozzám? Hát kerestem magamnak egy tanárt, akitől festeni tanulhatok, és aztán, mikor megláttam nálad ezeket a frezettó képeket, akkor már a többi nem is érdekelt, ilyet akartam csinálni mindenképpen, úgyhogy én ezzel kezdtem, ez volt az első, és nem gondoltam, hogy sima 2D festményt is fogok festeni bármikor is, sőt mondtam is, hogy ilyet biztos nem fogok. Igen, ezt azért kérdeztem tőle, mert mikor bejött Évi hozzám, ugye nálunk az van, ha valaki bejön, ajtón belül mindjárt tegezzük egymást, akár professzor, akár 3 éves gyerek, mindenki tegezi egymást. Az Évitől kérdeztem, na most melyik tetszik ez a kép? Tetszik? Nem tetszik. Másik nem tetszik. Megint nem tetszik. Hát egyszer csak rámutat az asztalon a frezettóra, hogy no, neki ezt tetszik. Mondom, jó, akkor ott kezdjük. És ezt elmondhatom, hogy jól választott. Tehát mindenki saját maga választhatja ki magának azt a technikát, vagy azt a festési módot, amely közel áll hozzá, hiszen a művész csak akkor tud kiteljesedni, ha önmagát valósítja meg. És ezt azért mondtam el, mert ha körbenézünk, Évinek az alkotásain valóban ő a lelkét, a szeretetét, a szépséget mutatja meg a frezettóiban, hiszen az ő munkája, a polgári foglalkozás nem ezt kívánja tőle. De láthatjuk, hogy milyen nemes lelkű, és milyen sokszínű az ő tudása, hiszen olyan képeket valósított meg, amely nagyon sok neves művésztől nem tudtuk volna elvárni ilyen rövid idő alatt, hiszen nem olyan nagyon régen tanulta. És ami lényeges, és ehhez gratulálok neki, hogy eredményeket ért el, megkapta a diplomát. Milyen diplomát kaptál? Hadd kérdezzem? Jobban emlékszik rá talán. Bodnár István díj. Igen. Ez egy Európai Uniós díj. És igen. Tehát nemzetközileg is el van ismerve, ez a lényeg. Én azt tudom mondani, hogy köszönöm, hogy ide hívtak, és hogy részese lehetett ennek a kiállításnak, és gratulálok Évinek, mert hiszen Évi az, akit most ünnepelni kell. Kívánom, hogy jól érezze magát mindenki, és mindenki találja meg a szépséget valamelyik alkotásában.